és elenged a ragasztó, és kiesik a pályának. Micsoda? Várjunk egy pillanat. Bocs. Na. Akkor eltettem. Hogy fogjuk megtalálni? Hogy fogjuk megtalálni? Némi szerencsével. Meg dupla gumival. Én mindig dupla gumit húzok mindenre. Köszönöm. Volt ennek egy adója is. Dobjam vagy te? Nem köszönöm szépen, ezt csak úgy tudod épp, hogy el kell mondani. Igen, Toni bácsi, megfogod nekem még egyszer? Szárnyakkal. A németeknek meg repülőgépe volt, vitorlázó.